Sziasztok gyerekek, levelezgetek, és küldtek nekem egy linket, ami egy oldalra vezetett, ahol ilyen talányos kérdéseket tettek föl, vagy talányos kérdést tettek föl. Elmondták, hogy a tengeri tekercsek között van egy olyan tekercs, aminek az a neve, hogy Genesis Apokrifon, és ebből azt lehet levonni, hogy Noé ideje előtt úgynevezett nefilimek, valamilyen óriások éltek a földön, és ezek az óriások tulajdonképpen Lucifer rokonságába tartoztak, aki ugye föllázadt Isten ellen, és ezért ledobatott a mennyből, mondja a cikkíró, hangsúlyozom, idézem őt, és hát ezen az úton, módon, mivel ugye Noéval elpusztult az egész emberiség, és gondolja ő, ezért mi lehetséges, hogy nem Isten teremtményei, hanem Noé révén Lucifer rokonságába tartozunk, és nem Isten teremtményei vagyunk. Hát gyerekek, egyet sajnálok nagyon, hogy nem egy ilyen bulvárlapnak vagyok a főszerkesztője, ennek rögtön örülnék, és jó kiszínezni, és írhatnék egy cikket róla, hogy ezzel föl turbózzam egy kicsit az olvasottságot, mert az általában az ilyen lehetetlen dolgokkal sikerül, és külön érdeme ennek a cikknek, hogy persze állítani nem meri, mert akkor ugye már bizonyítani kellene neki, hanem csak ugye megpróbálja elültetni az emberben a kétséget, hogy hát, ha nem is Isten teremtménye, hanem a Lucifernek vagy a sógor komája. Na most először is azzal kezdeném, hogy Isten fogalmi meghatározása, ugye a mi korlátolt tudatunk szerint, mert Istenről maximum annyit lehet mondani, hogy van. De ha már meg akarjuk határozni, akkor azt mondjuk, hogy minden végső ős oka. Ennél fogva minden visszavezethető a világban Istenre. És Noétől kezdve Luciferig, a nefilimekig, tehát olyan kijelentést senki nem tehet, hogy ő nem Isten teremtménye. Maximum azt mondhatja, hogy ő, ahogy ugye egy haragos szülő kitagadja a gyerekét, ő azt mondja, ő kitagadja a Jóistent az életéből, és megszakítja vele a kapcsolatot, és nem tartja magát a teremtményének. Azt mondhatja, ahhoz mindenkinek joga van, megteheti, hogy homokba dugja a fejét, mert haragszik, ez egy legitim dolog, de kétségbe vonni logikus gondolkodással és tudással ezt a kérdést nem lehet. És nem is érdemes ettől félni. Amit ebből az egészből ugye ki akarok hozni, hogy a cikkben ugye talányosan fogalmazták meg, hogy fölmerül a kérdés. Hát bennem, gyerekek, nem merül föl a kérdés. Efelől megnyugtatom a cikkírót, és meg mindenkit, aki ilyen óriások gondolata körül forog. De legfőképpen egy valamit szeretnék én visszakérdezni, ha lehet, hogy mit adnak nekem ezért a közértben, ha én a Lucifer leszármazottja vagyok, vagy a Nefilimek leszármazottja. És mit nem adnak, ha a Jóisten teremtménye vagyok. Gyerekek, nagyon oda kell figyelni a mai világban, amikor ugye a bulvártáplálék árasztja el az ezotériát, és ugye ezt szokták úgynevezett gagyi ezotériának nevezni, hogy minden igaz tanítás a napi életben használható, hasznosítható, és gyakorlati értelme és haszna van. Ugye olvassuk el Jézus tanítását, és akkor látjuk, hogy nagyon csodálatos útmutató tábla, hogy mikor mit tegyek. Abból megtudhatom, hogy ha pofon vágnak,
vagy kirabolják a kabátomat, vagy nem tudom én, ezt teszik velem, akkor nekem hogyan kell viselkednem, és úgy egyébként is hogyan kell viszonyulnom az emberekhez, úgy, ahogy szeretném, hogy ők hozzám viszonyuljanak, hogy szeretném, hogy bánjanak velem. Na de mit befolyásol az én életemen az, hogy a Nefilim teremtménye vagyok, Lucifer rokonsága, vagy Isten teremtménye. Én most azt mondom föltéve, de nem engedve, hogy nem Isten teremtménye vagyok, hanem mondjuk a Lucifer sógorkomasága. Hát én akkor is úgy gondolnám, hogy az én szívem a jó Istenhez húz. Hát mit csináljak? Ez nem bűn, ez csak egyfajta preferencia. De nagyon figyeljünk oda, hogy mindig csak persze kell a ballasztanyag is a táplálkozásban, már lehet mondani, hogy ha nem eszik az ember ballasztanyagot, akkor a bélbolyhai tönkre mennek. Ezt is el lehet olvasni, csak éppen ez úgy, ahogy van, ennek távoznia kell belőlünk, és a táplálkozásban csak a hasznos anyagokat kell a szervezetünkben felszívni. Jó étvágyat, gyerekek, és jó táplálkozást! Sziasztok!